Rendelősen meg. Tessék. Üldözés vagy... Hogyos frekvencián vagyunk? Egyes. Egyes. Jó, hallom, hogy üldözés folyik? Üldözés van? A hackerek feltöltik volna. A feje... Nem kiállok, hogy jöjjök kollega. A bészú... Merre folyik az üldözés? Az a svéd vészre 100 vagy nem is nincs vadánál, és svédeli, nem tudom. Nem tud vezetni. Hát azért ez elég érdekes, mert volt a szélfélre a szájtban. Lőnek. Mi a fa? Jaj! Oh. Jaj! Indulunk a boltrablásra. Megyünk. Sikerült? Én veszem az autó. Jaj, boltot rabolnak! Látom itt egy autó, az nem is az enyém volt. Kollega jelölje be a boltrablás helyszínét. Palettó. Kollega várjon meg. Az oké, de jelölje be. Hova? Csak maradjon az autópályán, mert ez az autópályán lévő. Ja. Megérkeztünk a helyszínre, lezárjuk. Rendben. Én intézem a túlterjelást. Jó, én leszek az akcióparancsnok. 2-6 alatta vannak terepjárműveket, kérem valaki hozzon ki. Kollega, írom a felhívásokat, ő is jöjjön. Én addig sokkolóval biztosítom. Írja ki ezt a felhívást, hogy a 70-es körzetszám körzetében nem jelölt, azért nem lehet. Jó, figyeljenek, de ne forduljanak rá egyben, majd az izére már be van szögesezve. Várj, ne fordulj már rá! Eci, miért vannak hülyék a PD-n? Hát akkor fordulhat egyet és mehet szerelőhöz. Nem mehet, mert nincs, de Feri, egy darab izéje nincs. Ja, vontassuk az urat? Hát, de nem tudjuk, mert már itt van kirakva az szöges. Felszedek egyet. Be voltam. Vigyázz, jövök. Jó, főkapitány úr merre van? Rendelősen be. Nagyon jó. Hármas konvojt is vállalok. Hát is fenn van szöges. Korva is. Indultam. Túlsztárgyó az akcióparancsnoknak a boltban tartózkodik 3 darab szellemi túsz. A elkövetők egy túszért azt szeretnék, hogy a Mercedes-Benz gépjárművek körül felszedjék a szögeseket. Intézzük. Valaki kérem jön ide a kapuhoz, mert viszem ki az első túszt. Kéne tankolni, ne? Túsztárgyó az akcióparancsnoknak, a szögesek fel lettek szedve. Hol? A Mercedes-Benz gépjárművek körül fel lettek szedve a szögesek? Fellettek. És igen. 10-4. Túlsztárgyó az akcióparancsnoknak, azt szeretném megkérdezni, hogy világos azt kérdeznék az elkövetők, hogy egy túszért maximálisan mennyi pénzt lehet elkérni.